Szevasztok srácok, itt újra Lihokaj, és folytatjuk tovább az American Arcadiát. Ugye ott tartottunk, hogy Trevorral újra kiszabadultunk, Angelának a segítségével, és újra szaladunk a rendőrök és mindenki elől be, úgy látom, a mocsárba. Úgyhogy nézzük is, hogy mi van tovább. Na Trevor, gyerünk! Ja, tényleg is a régi Arcadiába megyünk, ugye az első ilyen prototípusban. Arcadia? What is this? Amit láttunk az... Trevor? Ó, Angela! Na, akkor csak tud kommunikálni, csak ilyen, hát, Angela? a régi hangszórókon keresztül. I'm here. Do you hear me? Finally! It's so good to hear your Ez az... Where am I? Is this the first prototype of Arcadia? Pontosan, ahogy mondod. Yeah, this was what Walton and Kovacs had in mind. Aha. But then Don and the board of directors took over, and Igen, ez volt az they alapötlet. turned Elijah's dream into this American nightmare where being unpopular is Hogy igazából egy ilyen tökéletes életet akartak létrehozni, nem csak egy ilyen tovább gondolt valóságsót. I don't Csak know ugye where you meghalt got az that info, but ötletgazda. nobody has been killed in here. What are you talking about? Gus is not dead. Vivian. Ja igen, és most elmondja Trevor Angelának, hogy igazából senkit se öltek meg, mert Gusszal beszélt. Úgyhogy most kíváncsi vagyok, hogy erre mit fog mondani Angela. Showed him to me. I saw him. De Angela látta őt Well, elvileg. what exactly did you see? Besides Gus leaving with 2 security guards. I don't know. Forget it. Okay, let's just focus on getting you out of here. Lehet, hogy mégiscsak megölik, csak ilyen, hogy I hívják, alter don't think there egókkal. is a way out of here, Angela. Nem alter I'm egók, afraid nem tudom, I'm trapped in hasonmásokkal. here. No. Listen to me. We have a new plan. Sit down, Trevor, please. Új Here goes. tervünk van. That sound that renders you motionless. Well, we think that there might be a way Ugye most to akarja elmondani neki, hogy az agyából ki akarjuk műteni a jingle-t. remove that thing from your brain. Wait, remove? You mean like brainwashing me? No, not at all. Well, it sounds pretty similar to what Vivian wanted to do with me. Igen, ugyanolyan, mint amit Realignment Vivian thing? akar csinálni I velünk. know, but we know what we're doing. Trust me. No offense, Angela, but considering how things went last time, it's Hát igen, not easy for me to just nem könnyű blindly csak úgy trust in your vakon plans. megbízni And Angela-éba anyway, se. even if you magically reprogram me without leaving me brain damaged, I've already crossed the jingle area before, and it didn't work out. How am I gonna get out of the dome anyway? Maybe I can help with that. Wait, who is this? Ez number 6. Are you okay? Yes, Kovacs. I patched in a couple of minutes ago and heard your conversation. Sorry for the indiscretion, but I had to interrupt. My name is number 6. My name is I number believe you're 6. a Breakout, the activist group Kovacs works for. Yes. Okay, nice to meet you. They have told you there is no way to escape from Arcadia. Ahogy mondod. Let me prove to you they're lying. Be akarja bizonyítani, hogy Next to the Arcadia Central Plaza, you'll see van painted igazából sign on kiút the wall Arcadiából. with 6 names. That is us. The Arcadia 6. Aha. Ugyanúgy elmondta, hogy ez a rajz, amit ott láttak a hatos, körülötte az nevekkel, azok, akik megszöktek. Just climb the water tower. I need to show you something. Oké. Oké. Nem tudom most ezt így hirtelen hova kell. Ja, ide már azt mondta, hogy mi ez a víztorony, bazeg. Meg kell másznunk a víztornyot. Na nézzük. Is Dolores' car still there? The 70s car that really stands out in this town. Yeah, there's an abandoned car there. It looks Az az rusty now, autó, though. szerintem az a piros, az Dolores-é, vagy She had Delores-é. to leave her beloved car there. Hogy ez a nő nagyon nem örült neki, hogy itt kell hagyni ezt a szeretett You see a autóját. billboard with writing on it. Arcadia is a gilded cage, and we know it. Amire írt. Sid wanted to leave a farewell message. It is his A trademark. Sid írta az egyik, aki elszökött. Azt az Arcadia is a Gilded Cage, and we know it. Ott a jingle. Right there. See that underground tunnel? Igen. That goes straight to the exit. No dome, nothing. Az egyenest a kijárathoz vezet, ez az aluljáró. You'll be out of Arcadia.
Yeah, but they have two of those jingle emitters on each side. That makes sense. They were not there when we got out. Ja, mehetünk tovább? Look, Ja. Trevor. Ladies. Hups, Trevor Phillips kalandjai véget értek. Look, Trevor. Look, Trevor, na Maybe some of our vége. intel is wrong. Maybe they're not killing people in there. Talán néhány infónk rossz, és nem ölik meg az embereket, For sure to be true. de egy valamit tudunk mindketten, ami igaz, You are inside. amíg benn vagy Arcadiában, mindig egy fogoly leszel. From one Bázzeg, olvastam, azt csak nyomtam a gombot. Look, Trevor. maybe some Tudom, of our át kell intel ugrani. is wrong. Maybe they're not killing people in there. There's something you and I know for sure to be true. As long as you are inside Arcadia, you will always be a prisoner. From one fugitive of Arcadia to another. Do what you need to do. Say goodbye and Tedd, leave. amit tenned kell, mondj köszönetet, és Can I at lépj least le. have some time to think about it? So, take your time. Whenever you are ready. Úgy mondta Number 6 ezt Trevornak, mint az egyik Arcadia lakos a másiknak. Na. És hol? Ez valami film stúdió? Angela? You still there? Hey, Trevor. Yeah, I'm here. I think this is the Architects of Tomorrow Uh-huh. TV set. Yeah. Last two Architect seasons were recorded in this Igen, itt studio volt in Árpád South Kovács, itt Arcadia. vette fel az utolsó 2 Nothing's évadot the same after Walton stuff. a holnap Not even Architects. Wait, építészetéből. that's the piano Kovacs always ezzel played at the end of every játszotta, episode. tudod, tudjátok azokat a szarzámokat. Oh, really? It's still there? It was my favorite part. That's what got me into music. You mind if I... No, don't go ahead. Nobody can hear you here. Nem az, hogy nekem, azt hittem nekem kell játszani. Hát, nem tudom, hogy ez copyrightos-e. Ha igen, akkor ezt nem fogjátok hallani. Addig kiderítem. Erre becsörög a telefonomba, azért van ilyen? Bazzeg, de jókor! Itt vagyok! Itt vagyok! Yes, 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 le is némítom bazzeg. Na. Bocsánat, bocsánat. Az vagy túl csöndes, azt mondta Angela, hogy nem hall minket senki, úgyhogy nyugodtan zongorázhatunk, de nem vagyok biztos benne, a Morpheus az nem adja fel olyan könnyen. Hogy baszhatjuk? Vajon szándékosan zoomolt be a kép, már mint úgy értem, hogy kizárólag művészi célzattal, vagy direkt nem akarja, hogy lássuk, hogy mi van? Wow. That's really pretty. What's it called? I still have to give it a Jó, name. ez a mi saját You wrote szerzeményünk. this? It's yours? Yeah, it's mine. I didn't know you were so talented, Trevor. Oh. Have you ever thought of becoming a professional musician? No, I like to keep that to myself.
You know, maybe my life wasn't good American Arcadia material. Most mondja, hogy talán But it was azért nem quiet volt jó ilyen amerikai peaceful. Arcadia I know I'm not dolognak, the hogy el most lehessen interesting guy adni, on de the planet, nyugodt but és békés I've volt. never hurt anyone. And I don't Sosem deserve all the bántottam crap that I'm going senkit, through. és nem hiszem, hogy megérdemlem ezt a sok szart, ami velem történik. I have to say that you may not be the most interesting guy on the planet, but you're a good person. And I like you. And I'm sure a quiet and peaceful life is waiting for you out there. Maybe you'll have to chuck that grandpa get up and throw on something a little bit more up to date, but other than that, you'll be fine. Okay. Okay. Let's do this. We will be extremely careful. I swear it. Yeah, sure. Just do it before I change my mind. Jó, szóval ráadta a At fejét that Trevor. moment, I realized how fond I had grown of that old fuddy-duddy mustache-wearing average Joe. I wasn't doing this because of the Walton Media breakout war anymore. I just wanted to get my friend out of that city. Aha, és once Angela and for pedig all. megkedveli közben Trevort. És hogy most már nem azért csinálja, hogy ezért az egész háborúért, hanem hogy segítsen egy It was barátom. critical to convince such a valuable asset like Trevor's. I haven't said anything to convince him. I just said what I feel. And please, don't call him an asset. Trevor's not an asset, okay? I understand. I apologize. It's all right. What do we do Na, now? mi lesz We most? must get inside the realignment area and find any relevant information that allows us to comprehend how the jingle works. És szóval be kell kerülnöm egy placra, ahol infót találok arról, hogy mégis hogy működik pontosan ez a jingle, ami ugye Trevor fejében van, ami gondol... Ja, ez igen, realignment, ez az ilyen... Hát szerintem itt mossák az agyukat az embereknek. Úgyhogy most itt gondolom sok mindenre rájövünk. Csak ne legyen puzzle, csak ne legyen puzzle. Túl csöndes minden. Bazzeg, ez ám a védett plac. I really hope your plan works, number 6. Still not 100% convinced. Igen, még Angela se biztos ebbe a We're tervbe. at this point thanks to your courage and boldness. You got us to the hexagon. I know, but just in case, let's make sure we don't get out of hand with the boldness. Hey, what is this? The 4 steps of the realignment jingle? A 4 have lépés. any interest in anything other than living a happy life in Arcadia. Their only aspiration must be routine. Don't get me wrong, our citizens will be interesting. Celebrities, athletes, Okay. musicians. But always local celebrities, local athletes, and local musicians, things like that. Even so, there will always be those who, driven by mere curiosity and irrational impulse or just plain and simple stupidity, will do something that might bring them close to the dome's edge. We are saving an ace up our sleeve for that situation. Most Any beszéljünk vele. violation of the Burbank Act will result in the absolute suppression of all means of self-control of that Shit. particular individual. That feeling of well-being will turn into almost complete incapacitation. If that measure isn't enough, they must perceive the outside world as a hostile, harsh, and unwelcoming environment, even threatening. To keep Micsoda? citizens from wanting to leave, we will have to reinforce each and every one of their fears. Arcadia means safety. Majd a The world végén outside megpróbálom fordítani, means amire danger. emlékszem, de most egyszer nem megyek But neki. we have to give them the illusion of freedom. Otherwise, we will face another breakout. And the only way to achieve this requires a complete distortion in their perception of freedom. They will not long for it, because Arcadia will be the only place where they can feel really free. Szóval arról beszélt az arc,
hogy... To ensure Basz meg. that our Azt citizens hittem, never hogy véget ér. leave, Na nézzük akkor ilyen we need tömören. them to not have any interest in anything other than living a Their happy only life in aspiration Arcadia. must be routine. Their only aspiration must be routine. The absolute Don't get me suppression of all wrong, means our of citizens will be self-control. interesting. We need to Celebrities, strengthen each and every athletes, field. musicians. Szóval, hogy a But always total local distortion in their celebrities, perception. local Szóval ilyen athletes, hamis local igazságérzetet musicians, adnak nekik, ami Jesus. oké, This shit is Even Orwellian. so, there will de hogy always ilyen be úgy those tüntetik fel a külső világot, vagy olyan érzéseket, hogy mi ez, féljenek a külvilágtól, meg az összes félelmüket megerősítik, hogy Arcadia biztonságosnak tűnjön, hogy ne akarjanak elmenni. Jézusom, bazd meg. Ez most egy kicsit ilyen dárkos fordulatot vett ez. Looks like every brand in the world has a spot here. What do you mean? Their logos are everywhere. Car brands, computer Aha. manufacturers. Az összes cég itt van, gondolom, aki... There are several of these QR cards scattered around. I wonder what they're QR for. kódok. They must hire the worst of the worst to work here. I mean, how could you live with yourself knowing what you're doing to Hát people? igen, pont Angelus azt mondja, hogy... You work at American Arcadia. Ooh, okay, that was a low blow, number 6. hogy a legrosszabb embereket kellett alkalmazniuk, mert ki a franc képes ilyen munkát végezni, úgyhogy tudja, hogy mit csinál. Hogy ki képes dolgozni itt az amerikai Arcadiában. Erre number 6 azt mondta, hogy mi is ott dolgozunk. Nice that they sent everybody home. I guess the lockdown was a good thing after all. Definitely. Oké. Igen, ugye lezárás van, azért nincs itt senki. Mert ugye lezárás volt, amikor minket is szólítgattak. Ez meg. Ez ilyen elég főnöki placnak. És ott van a realignment booth. Realignment booth. This must be what Vivian told Trevor Ez az about. agymosó. Anything that you might associate with Arpad Kovacs or the Visiorama? Absolutely. There are even some Visiorama goggles in here. Busy a brainwashing sequence. Ajaj! Huh. Looks Csak like itt this lesz- booth csak can be itt lesz programmed to srácok. generate something entirely different. A customized jingle, if you will. Tessék. Brainwave sequence. Nem mondta, hogy be lehet állítani, hogy ezek legyenek a fejébe? Hogy szerelem, kondi, dicsőség és kondi, az nagyon fontos. Van itt dicsőség, autó. Igen. Zene, ez nem tudom mi. Tánc. Hát game, hát alap. Custom. És most csinál egy saját. This isn't correct. Aha. Szóval meg kell találni, hogy mi a jó. Ez, de honnan? Realignment booth. Ja. This must be what Vivian told Trevor about. Anything that you might associate with Arpad Kovacs or the Visiorama? Absolutely. There are even some Visiorama There are goggles in several here. of these QR cards scattered around. I wonder what they're for. Ezek a QR kódok... Nem lehet a telefont valahogy elővenni? És lecsekkolni? Olyan, mintha egy... Hát szóval kihagynám azt, hogy mit kell beállítani. Na várjatok. Várjatok. Most átnézünk mindent, bazzeg. There are several of these QR cards scattered Igen, around. wonder what workout, they're for. fitness... There are several of Jó, these QR ugyanaz a cards szöveg, itt scattered van a around. táncolás. I wonder what they're for. A 4 lépés... Aspiration, Suppression, Strength and Distortion. Na várjál. Itt nincs... Best Disco Club. Szóval az aspiráció, hogy beállít egy olyan érzést, vagy hát igen, egy olyan érzést, ami ilyen életcélod lesz, vagy valami, ami felé haladsz. Teljesen megszüntetni, vagy így, hát restriction, így nem is tudom, körbehatárolni egy bizonyos érzést. Megerősíteni egy bizonyos érzést, vagy modifikálni egy bizonyos érzést. Én értem, hogy ez a 4, ez valahogy a... Na várjál. Először nézzünk itt körül. Például ez a tábla, ami... Hűjjaj.
System. Azt a kurva, ez meg mi a szar? Itt van. Routine, Control, Fear, Freedom. What do we have here? Na nézzük. This machine seems to require a subject ID code to work. Kovacs, set it to Trevor's. Igen. 10-392. Trevor There are Hills. some branded logos in this machine, and they seem to be related to the jingle somehow. Are those brainwaves? Igen, So agyhullámok. this is what Trevor experiences every time he hears the jingle? Oh my god. That's how they tailor the preferences of Arcadia's citizens and prepare everything that happens around them. Setting aside how ethically reprehensible this might be, this machine will Szóval tell us így how befolyásolják Trevor's az brain reacts egész to external Arcadiát, hogy stimuli. minden We emberben should use it to our advantage, Kovacs. az agyhullámain Yeah. keresztül irányít There's a valami QR reader in igazából. this machine, so I better find something to feed it. Kovacs, I was thinking, that jingle generator you mentioned, it might come in handy. Mire gondol? For what? I don't see a way to remove the jingle from Trevor using this thing. Maybe we cannot remove it, but we can induce the opposite message. You're talking about creating an Egy ilyen anti-jingle? anti-jingle-t akar létrehozni Apparently Number I 6. coined the term. But it was number 6 who laid out the whole thing. It sounded simple, convincing, and a good Hogy idea. megfordítják gondolom az First, agyhullámokat. we completely distort the vision of his routine. We show him how strange his ordinary life is by altering it. Igen. Next, we strengthen his sense of control. We reinforce his decision-making and provide him with resolution instead of suppressing it. After that, we remove Trevor's fear of the outside world. There would be nothing to stop him from getting out. And then we give him a new aspiration, total and complete freedom. Szóval nem fogjuk Guess what, number 6? megszüntetni, nem fogjuk That plan might not be kiszedni a long shot after all. a jingle-t, hanem csak megváltoztatjuk, igazából emberivé tesszük vele. Oké, ő kell egy... Jó. Várj, most itt tudtam volna valamit csinálni? Nem, akkor valami QR kódos dolog kell szerintem. An instrument Mondjuk ez. manufacturer. I guess this might represent music. Igen, a zenét ez. Mi kell? Kell a kondi, a szerelem, a 4 jel valami, tánc, autó és kockulás. Itt nincs. Itt van valami. Rush Motors. Autó. The guys who manufacture the perfect work of engineering, according to Trevor. Igen. Mennyi van? 6? 2, 4, 6, 7. Abból megvan 2. Az autó és a zene. Itt a An szerelem. internet dating service. Most citizens end up being matched with NPCs who provide them with exciting and generally completely fake love stories. Ilyen... Itteni Tinder. Csak a tinderesek, akik meccselnek, azok a kinti világban élnek és hazudoznak. Hopp, itt Looks a like a kockulás. retro version of an SP Next joypad. Ez eddig 4, ha jól számolom. Kell nekünk... Vivian's tánc, Disco 5. Club. És No akkor matter kell where a I go, kondi I még. keep seeing her. Fú, meg micsoda még? Meg kondi. This is that awful line of workout videos and fitness meals. I think they sponsor Steve Just. És kell még valami, de az mi is volt? Szerintem itt lesz benne egy. Mintha itt lenne benne egy. De lehet, hogy csak rosszul gondolom. De itt van. Pet food, from A négy Labradors jel. to Florida box turtles. Jó, hogy ez ilyen állat... Jó, nem olvastam el itt a izet. Oké, jó, akkor megvan mind a 7. Ez ilyen kis állatok kajái. Megvan mind a 7. Feltöltjük. According to That would be this, sponsored. Trevor feels like a romantic relationship might turn his world upside down. He might not have any control of his life, and this scares him. Yep, that sounds like him. This machine works, Ja, no szóval doubt ebből about úgy it. néz ki, hogy ez A a healthier life romantikus... would make Trevor less scared of dying, but also more unhappy and less free. Playing piano strengthens Trevor's mastery and his sense of freedom. Trevor's pet turtle Kovacs is a pillar of everyday happiness for him. Social events really stress Trevor out, and they seem to turn his mood upside down. Driving makes Trevor feel in control, but also in need of some freedom. Igen. Trevor looks pretty skilled playing video games, but from the looks of it, he doesn't have a great time playing them anymore.
Jó, és akkor most mi a fasz van? Ezeket meg kéne most változtatnom? De hogy? Várjatok. Mert most betöltöttük az adatokat. Lehet, hogy most ezzel lehet kezdeni itt valamit? A 4-es. Ja, várjatok! Ó, szerintem értem. Én úgy gondolom, hogy... Szóval az első... Ennek a 4-nek kéne lennie szerintem. Csak azt nem... Aha, szerelem... Zene... Állatok... És autó. Szerelem, zene, állatok és autó. Az lesz. Nézzük csak. Szerelem, zene, állatok és autó. Please. Yes. Yes! Yes, yes! Looks like I got it, number 6, I got it! A hullámokon keresztül. Nice. What do we do next? The drive-in theater must be the place. And while he's looking at the adjustment screen through his Visiorama goggles... We send the anti-jingle through the audio system and bam! Trevor is free of the jingle! Oh. Damn it! What is happening? Ajjaj. Azt hiszem észrevettük, hogy Attention all betöltünk. security personnel. Come immediately to realignment. There has been a security breach in the hexagon. Bassz meg. Must have tracked you, Kovacs. You better get out of there, now! Hogy jutott ki, bassz meg? Shit! So, in that moment, I realized that I had to escape from a top-notch security building if I didn't want to spend my life in jail. Needless to say, I got the hell out of there as fast as I could. Na, akkor csak I kijutott. was worried sick about Trevor, but number 6 was there with him, so what could go wrong? Ajjaj, ez nem hangzik jól. Szóval aggódott Trevorért, de ott volt vele 6-os, úgyhogy mit baj történhetne. Úgy érzem, hogy a number 6 is a saját érdekeire akarja használni Trevor Trevor, this is number 6. az I will be here to Arcadia help you elleni through the whole háborúban. deprogramming process. What? Why? Where's Angela? Kovacs had to go. But everything will be okay, I promise. Meanwhile, I will be in charge of this whole operation. Okay. What do I do now? Move forward, please. Szóval azt mondta, hogy ha jól értettem, hogy valamilyen behajt, vagyis hát ez a kocsis moziban még ott lesz, oda küldik Trevort, és ott a régi hangfalakon keresztül ezt lesugározzák neki, amit most Angelával csináltunk, és így átprogramozzuk a jingle-jét. Hey, this is Arpad Kovac's workshop. That is correct. Look around for some sort of headset. Those would be Visiorama goggles. Ó, 3D szemüveg. I can see them here. Put them on, please. Jó, hogy még ez lesz rajtunk, akkor... Igen. Most mozogni kell. Oh boy, that's Elijah Walton's car. The Walton Mobile. Yes. Get in the car and drive straight ahead. Nice. Once you've arrived, I will take care of the rest. Okay, great. Amint megérkezünk, majd ő megcsinálja többit. Gyanús ez nekem, itt nem lesznek jó dolgok. Frontier Drive-in Visiorama. You know, I gotta admit, this town does have a special kind of charm. Szóval nem csak egy ilyen egyszerű autós mozi, It hanem was the ilyen last thing I saw from Arcadia 3D-s before autós getting mozi. out. Okay, I'm here. Shall we do this, Trevor? Are you ready? Yes, I'm ready. Cross your fingers, Trevor. We are counting on you. Na lássuk. Meg kell igazítanunk a szemüvegünket.
tényleg? How are Yeah, you feeling now, Trevor? Should I be feeling any different? Máshogy kéne I don't érzem? know. Everything is still the same. Minden ugyanolyan. I don't think this worked at all, number 6. Nem hiszem, You hogy want me to stay in működött. here? This is a waste of time. Ah, crap. So, what do we do now? You guys have a plan? Nem érzünk, Z? nem érez változást, Trevor. Number 6? Are you there? 6-os nem válaszol. Miért nem válaszol? Miért nem válaszol? És mit csinálunk? What on earth? This is so weird. Mi a fasz történik?